Lesi kamera elindult, figyeljük őket. Mindjárt visszaugrik, figyeljétek. Mindjárt beugranak. Egy nyuszi már benne is van, mint látjátok. Hopp. Kis influencer. Sziasztok srácok! Én vagyok Pici, és ma nektek fogok dumálni. Itt a nyúlóban nagyon jó. Ma oldtakarítás lesz nálunk, képzeljétek, finom a kaja, a kosz, van répa, táp, finom fekvőhely, és jó nagy helyünk van. Ugyan kiásni nem bírjuk magunkat, de jó itt nekünk. Na, iratkozzatok fel, lájkoljatok! Mit csinálsz? Influencerkedik nektek, a kis influencer, Nyuszkó, influencer Nyuszi. Valaki nem akar még felmenni influencerkedni, Nyuszkó? Ott a hely. Na most nézzétek a hátsó felemet, ő is beszél nektek egy picit. Yeah. Bonifá, vagy hogy hívnak már, Pici? Te nem akarsz onnan kijönni, vagy esetleg poszt váltani szegény nézőknek? Hát itt a hátsó fertájodat nézik, te. Kis Nyuszi. Igen. Te vagy. Te vagy az, kis Nyuszi. Puszis Nyuszi. Kamera felvételt influencerkedett nektek az olba. A kis vörös szemeivel, és a kis köszi a puszit, és a kis cuki pops. Na még egy, köszönöm, és a kis cuki popsiával. Amúgy nem puszít meg, csak így. Te is felugranál, Mokka? Te is, Bruno? Ugorjatok fel. Sziasztok, én Bruno vagyok, megjöttem influencerkedni, srácok. Kérem, mozdítsátok el a kamerát. Influencerek vagyunk. Várjatok, lement Pici, Mokka feljössz, gyere fel! Sziasztok srácok, Mokka vagyok, és én is influencerkedem. Itt vagyok, várjatok, Brunót meg kell mosdatni. Na, mi ez a készülék? Tehát itt kell, értem. De mi a búbánat ez? Most élőben vagyok. Most ti néztek, gyerekek? Na, szevasztok. Mokka Nyuszi vagyok. És augusztus 7-én ma van a névnapom. Köszöntsetek fel engem egy lájkkal és egy feliratkozással. De ne rám, nekem nincs csatornám. Regál Official csatornájára. Azért tetszik ez a szerkentyű, meg kell, hogy hagyjam, nagyon menő. Na, Bruno, éppen figyelnek minket. Ez egy tükör. Ó, srácok! Ha tetszett a videóm, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel! És köszöntsetek fel engem! Augusztus 7, írjátok be a naptárba. Regál Official Nyusziának a névnapja. Na, szevasztok! Kiveszem a szerkentyűt, Nyuszkok, és igen, Mokka elmondta, hogy itt a vége a mai videónak. Úgyhogy ez volt a Nyuszi vlog első rész. Sziasztok! Sziasztok! Úgyhogy, ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, hogy Mokkának még jobb legyen a szülinapja. Meg a kis Nyuszik is jobb, többször lehessenek itt veletek. Köszönöm, hogy itt voltatok. És legyetek itt máskor is. Nézzétek meg azt az egy shorts videómat, ami még eddig fent van. Sziasztok! Várjatok, a mikrofont ott hagytam, hogy jó ég a mikrofon.